pakolni. 1:23 a harmadik Norvi a felnőttősi mezőnyben. A számában egyéni csúcs egyébként, tehát Sziasztok! Ebben a videóban a portugáliai edzőtábor második hetéről lesz szó, illetve a Békéscsabai 20 km-es országos bajnokságról, és a videó végén azt is megtudhatjátok, hogy miért mondtam le a csapatvilágbajnokság részvételéről. Kezdjünk először is az edzőtáborral. Az előző videó ugye úgy végződött, hogy nem tudtam megcsinálni a szombati edzést, mert eléggé fájt a lábam. Tanár úrral egyeztetve a második hét elejét egy kicsit lazábbra vettük. Vasárnap reggel egy könnyebb átmozgatás volt csak, nagyjából 5 km futás, tényleg extra könnyen, aztán utána pedig csak pihenés volt aznap. Hétfőn délelőtt 12 km-t gyalogoltam a fiúkkal, utána pedig délután 8 km könnyű futás volt csak. Kedden délelőtt megpróbálkoztunk egy erősebb edzéssel, 18 km-ben 1 km gyors, mármint erős, és 1 km könnyű gyaloglás volt. Masszázs, tépelés és a gyulladáscsökkentőknek köszönhetően a lábam nem fájt annyira, úgyhogy ezt az edzést végül is meg tudtam csinálni nagyobb fájdalmak nélkül. Viszont a gyógyszerek miatt teljesen tompa volt a lábam, szóval ilyen 4:30-akra tudtam csak a gyorsakat, és olyan 5 perc környékén a lassút, ami végül is nem annyira rossz, csak hát reméltem, hogy jobban fog menni. Délután még volt 6 km könnyű futás, és utána pedig egy masszázs. Szerdán újabb könnyű nap volt, 15 km-t gyalogoltam délelőtt Ritával, délután pedig 8 km futás volt könnyen. Csütörtökön próbálkoztunk meg először egy durvább időre egy gyaloglással, ahol Tibi kérte, hogy azért fogjam vissza magam. Hát ez többé-kevésbé megtörtént, bár a gyógyszerek miatt amúgy sem voltam annyira erős. Bemelegítés után 6x2000 métert csináltunk a fiúkkal, 10:30-as rajtokra. A fiúk nagyon belehúztak ebbe az edzésbe, szóval sajnos az egészet egyedül kellett csináljam, nem tudtam elmenni velük, meg hát tényleg nem is próbáltam, mert éreztem, hogy azért az gyors nekem. Úgyhogy ebből a buliból kimaradtam, viszont az edzés az tök jól ment, aminek nagyon örültünk. Délután 8 km futás volt, ami a délelőtti edzés után eléggé nehezemre esett, de lenyomtam. Péntek délelőtt 15 km gyalogoltam könnyen a fiúkkal, délután pedig 10 km-t futottam lazán. Szombat reggel még megcsináltuk az utolsó kemény edzést, ami bemelegítés után 15 km gyaloglás volt időre. Végül is ez az edzés is jól sikerült, 1 óra 6 perc, 15 másodperc alatt lenyomtuk a Bencével. Sajnos, ami hátráltatott minket, az eső volt, de úgy konkrétan teljesen elárasztotta az utat. Úgyhogy amit lehetett, azt kihoztunk tényleg ebből az utolsó napból, az edzés után pedig szinte egyből indultunk is haza. És akkor térjünk is át a versenybeszámolóra. Idén március 24-én Békéscsabán rendezték a 20 km-es felnőtt országúti gyalogló bajnokságot, ahol én is rajthoz álltam. A versenyig tartó út sajnos nem volt zökkenőmentes, mivel az edzőtáborból hazaérve megkezdtük a sérülésemre irányuló kezeléseket, ami sajnos minimálisan hátráltatta az edzésmunkát. Szombaton utaztunk Békéscsabára, és hát sajnos sikerült valamit összeennem, vagy a versenyre való izgulás következtében valamiért teljesen elkezdett fájni a gyomrom. Szombatra csak egy könnyebb átmozgatás maradt Csabán, amit hát kisebb-nagyobb fájdalmakkal, de megcsináltam. Utána már csak a pihenés volt, több-kevesebb sikerrel, de szinte végig tudtam aludni az éjszakát. Úgyhogy próbáltam még egy kicsit meditálni este, hát valamennyi befolyásom lehet arra, hogy fáj a hasam, vagy a gyomrom, vagy nem. Mondjuk úgy, hogy sikerült is, meg nem is. Másnap reggel sajnos a fájás az még mindig megvolt, de próbáltam nem foglalkozni vele. Muszáj voltam beszedni egy-két gyógyszert, ami hát ha hat, és végül is hatott is, mert a bemelegítés közben még éreztem, de próbáltam nem foglalkozni vele. Aztán amikor eljött a rajtnak a pillanata, akkor már úgy éreztem, minthogyha úgy
nem fájna, vagy jobb lenne. Valószínűleg ugye az adrenalin és a gyógyszerek elnyomták ezt a fájdalmat, úgyhogy ennek azért örültem, hogy nem fájással indultam neki a versenynek. A lábamat szinte egész versenyen éreztem, de próbáltam tényleg nem foglalkozni vele, annyira nem volt vészes, hogy most azért megálljak. És akkor a versenyről. Rajt után láttam, hogy a fiúk azért egy keményebb tempót vettek fel, úgyhogy az elejétől kezdve egyedül tényleg csak a saját tempómra koncentráltam, így próbáltam haladni. Még talán egy kicsit gyorsabban is mentem, mint azt előtte megbeszéltük, de úgy voltam vele, hogy megyek, ameddig tudok, és meglátjuk, hogy mi lesz belőle. A 10 kilométert azt 41-28-al léptem át, ami durván fél perccel volt jobb, mint amit előtte megbeszéltünk tanár úrra. Igazából ez pont az 1.23-nak a fele volt, de sajnos éreztem magamon, hogy azért nem vagyok olyan állapotban, hogy ezt végig tudjam vinni. Éreztem, hogy lassulni fogok, csak az a kérdés, hogy mikor. Úgyhogy törekedtem arra, hogy ezt a lassulást próbáljam minél tovább kitolni, minél tovább elmenni abban a tempóban, amit az elejétől elkezdtem, és akkor valahogy beérni a végén. Igazából 15 kilométerig bírtam amúgy azt a tempót, amit az elejétől elkezdtem. 1.02.18-al léptem át a 15 kilométert, ami igazából ezen a távon egyéni csúcs nekem, úgyhogy tök jó volt. Utána sajnos elkezdtem fokozatosan lassulni, tényleg teljesen elfogyott az erőm. Próbáltam kitartani a végig, hogy ne lassuljak olyan sokat, hogy az nagyon rontsa az eredményt. Ez végül is össze is jött. Teljesen kihajtottam magam a versenyt, tényleg kiadtam magamból mindent, ami aznap bennem volt. Mindent megtettem azért, hogy minél jobb eredményt érjek el. Végeredmény az egy harmadik hely és egy 1 perces egyéni csúcs, 1 óra 23 perc és 23 másodperc alatt végeztem a 20 kilométerrel, aminek nagyon örültünk a végén. Tényleg láthattátok az élőadásban is, amikor beérkeztem, hogy nagyon jó érzés volt. A verseny után eléggé rosszul voltam, rázott a hideg, fájt a hasam, tényleg minden bajom volt, teljesen kihajtottam magam. Kellett is egy pár nap, mire rendbe jöttem, a gyomorfájás pedig nagyjából a verseny után 3 nappal múlt el teljesen. Na de térjünk is rá arra, hogy miért ez az utolsó része a Road to Paris sorozatomnak. A körülményekről nem szeretnék olyan nagyon sokat elmondani, próbálok rövid lenni és lényegre törő. A szövetség meghozott egy számomra elég fájó stratégiai döntést, miszerint elveszik tőlem a váltópartneremet, mivel ugye a 2 fiú megvert engem másfél perccel az országos bajnokságon, így ők ketten fognak változni a 2 lánnyal. Felajánlották nekem a lehetőséget, hogy elindulhatok egyéni 20 kilométeren, de hozzátették, hogyha nem közelítem meg azt a szintet, amit a fiúk mentek, azzal még magam alatt vágom a fát, úgyhogy ezt inkább így lemondtam. Sajnos valaki nagyon meg akarja nehezíteni a helyzetemet, ami amúgy sem egyszerű, ez eléggé elszomorító. Ezért úgy döntöttem, hogy befejezem ezt a sorozatot. Viszont a videó feltöltését továbbra is folytatom, csak más címmel, mivel azt ígérték, hogy ha benne leszek az európai ranglistán az első 35-be, ugye ami Kyoto helyett jelent az Európa-bajnokságra, akkor oda kivisznek. Az olimpiáért való küzdelmet a körülmények ellenére sem fogjuk feladni. Ezzel az egész szituációval feladták nekem a leckét, igazából egy esélyem maradt még, egyéni 20 kilométeren még kijuthatok. A taktikai döntéseket igazából meghoztuk Tívával, megvannak a versenyek, hogy hol fogok elindulni. Titeket majd mindenről próbálok tájékoztatni, hogy mi a helyzet, hogyan haladunk, hogyan állunk. Ezzel a 20 kilométerrel sokat léptem előre amúgy a világranglistán és az európain. A világranglistán most feljöttem a 61. helyre. Azt érdemes tudni, hogy az első 48 megy az olimpiára, illetve az európain most 31. vagyok, ugye ott pedig a 35 megy. Elnézést kérek mindenkitől, hogy ilyen negatív hangulatú lett így a videó vége, de sajnos úgy gondoltam, hogy muszáj ezt közölnöm veletek, hogy mi a szituáció.
Jövő héten Tatán leszünk edzőtáborban, nem tudom, hogy mennyit fogunk videózgatni, hogyha lesz elég anyag, akkor megpróbálok készíteni egy beszámolót arról is. Köszönöm mindenkinek a támogatást, tényleg az élőadás után rengetegen írtatok, mi a helyzet, hogy vagyok, tényleg köszönöm szépen a gratulációkat és mindent, tényleg nagyon hálás vagyok érte. Igazából ebben a videóban csak ennyit szerettem volna mondani, mindenkinek szép napot kívánok, vigyázzatok magatokra, sziasztok!